kiállította. Tehát Bőti Balázsnéről, Bétót Irisről van szó, aki az előbb elmondottak alapján több szálon is kötődik akár hozzánk is, hiszen unokája az első osztályú tanulója, azon kívül kolléganők is, hiszen a Rozgonyi óvoda óvonénie, most már elég régóta. Ebben a hosszú pályafutásban kiemelt szerepet kapott nála a művészet, ahogy egyébként a Rozgonyi óvodában is általánosságban. Már Iris elmondta magáról, hogy nem egyenes vonalú volt a művészeti pályája az óvodában. Volt egy hosszabb időszak, amikor nem tudott foglalkozni szenvedélyével és művészetével. De az elmúlt évtized vagy évtizedek azért most már festészetről is szólnak, a gyermekekkel való